Sziasztok, srácok és lányok! Üdvözlök mindenkit ugyanebben a videóban. Ebben a mai videóban ugyanúgy Minecraftozni fogunk, mint az előző részekben. Folytatjuk ezt a világot. Igazából amíg nem voltatok itt, annyi történt, hogy megcsináltam a Nether kaput. Itt volt közelben pár ilyen, vagy egy darab, hogy hívják ezt, Nether portál, és ezt akkor kilútoltam, és ide áthoztam. Igazából ma az lesz a feladatunk, hogy még ősi törmeléket szerezzünk. Szóval szerintem menjünk is át. Mi vár ránk vajon? Jaj, várjál. Így. Menjünk is szépen át. Jó, ősi törmeléket. Te nem támadsz? Jó, oké. Hoppá. Jó, ezek kellenek nekünk. Igazából itt egy picit már találtam. Jó. De igazából lássunk tovább. Jaj. Akkor itt még van. Jó, itt volt egy 3-as. Itt igazából még ássunk tovább, hátra találunk. Na jó, én ezt nem is már. Most már többet nem fogunk találni, biztos vagyok benne. De azért ennyi már, egymás mellett azért. Az már túl sok, tényleg. De. Kvarcot szedek azért. Jó. Kellenek ezek. Milyen magma. Jó, ezeket már elcsítelem ebben. De ezek ilyen mini magmák. Hagyjatok! Átjött egy. Jó, oké. Na. Oké. 7 ősi törmelék. És ezzel mit kell csinálni, várjatok. Nem vagyok én annyira jó ebbe. És ezzel mit kell csinálni? Netherite. Azt hogy kell csinálni? Először ilyen slappeket, vagy mi, nem? Valami ilyesmi kell. Valami... Valamilyen nem vagyok jó olyan netherite-os, szóval fogalmam sincs, hogy kell ezt. Így, vagy valami, hogy kell netherite izét csinálni? Ez hogy kell? Jaj, nem olyat akartam. És én ezt nem tudom, hogy kell. De olyan slappet hogy kell, ilyen netherite kis slap, vagy mi az Isten az. Itt. De itt. De így sem, hogy kell ezt lecraftolni? Ezt nem értem. Mindent megnézek, de sehol nincs. Csak az hogy kell? Írjátok már a kommentbe.
Vata. Jó, arany, de olyan slap. Van olyan slapem? Nincs, de van egy spongybobom benne, meg ilyen. De az hogy kell, srácok? Akkor rákeresek itt. Így. Ne. Akkor. Nem. És ezt hogy kell craftolni? Hát ezt hogy? Ezt nem tudom, hogy kell craftolni. Akkor és semmi nem ad ki. Semmit nem ad ki. Akkor tényleg... De... Így kell vinni. Ezt hogy kell vinni, jó? Akkor ebből nem lesz semmi. Le kell rakni és kijutni. De akkor ezt hogy kell, srácok? Hogy kell, srácok? De mindegy, akkor enchantolok most. Jó, lerakom a felesleges cuccaimat. Kinapszolok még egy ládát, csak lenne fám valahol. Van fám. Jó, az elegendő lesz 2 ládához, remélem. Oké. 8. Hol van ilyen láda? Még abból is csak egyet tudok, na mindegy. Ennyi is elég ebből. És akkor ezt most itt teszem. És nem tudom máshova tenni. Ezeket mind lerakom. Majd jól jönnek. Ezeket meg itt felrakom. És akkor majd mehetnek az enchantok. Így, és akkor kiveszem ezeket. Jó. Oké, és akkor itt feljövök. Megyek az enchantoló szobámhoz, meg a kemence minden. És itt megpróbálok ja, de azt nem itt is. Ja, de azt nem is itt kell. Itt kell. Nem, itt kell. De akkor leveszem a páncélzatomat is. Meg a pajzsra azt hiszem nem lehet. De mindegy. Jó, sisakra mit adsz? Várjál, a sisakra mik vannak, várjál? Erő, azt sem tudok. Jó, az a kardra van. Ezt tudom rárakni. Jó, oké. Akkor ez jöhet. Ezt mehet ide be. Várjál. Mi ez? Sűrűség 4. Hátranőkés 2. Műcsali és védelem 3 és műcsali 2. Jó. Jó, ezt rárakom, ez kell.
Felgyársolás, az erre rá mehet? Nem ez. Bolcára az nem mehet. Az csak kardra mehet, mi? Akkor ez mire megy? Most én mindent végig fogok próbálni. Vagy lehet az izére megy. Ha mire mehet még? Nem tudom mire mehet. Totemre, ha nem is mehet. Jó, hát akkor ezt felgyársolás, pedig az kardra menne, nem? Jaj. Van ez. Hűség. Az erre kell. Jó, ez mehet rá. Átdöfés. Az viszont a kardra megy. Nem, srácok? Ez a kardra megy. De jó. Hátralökés. Ez viszont... Jaj, ne. Jó, de lehet kombózni őket. De jó, akkor jöhet. Ezt rátenni erre. Ez jó lesz. Ezt kérem. Három, mi az ára? Ezt nem tudom kivenni. Ez fura. 3 XP. Hát akkor hozok egyet. Ja, akkor hozok párat, jó. Oké, akkor hozok 3 X. Jaj, hogy este van? Nem baj. Ja, XP-t jó van. Csak XP-ért jövök. Igazából. Semmi másért. Csak egyelőre, aha. Mi skeleton, Istenem. Mi meghalok? Jaj. Ez micsoda? Ja, nincs is nálam szent. Na. 3 XP van, jó, oké. Akkor most meg tudom csinálni, nem? Jó, és akkor... Hol van a kardom? Mi? Már mi? Ezt nem tudom rárakni. Na így. Sújtás és hátralökés. Jó, oké, akkor mehet. Jó, ezen már 2 darab van. Hátralökés, várjátok, az az, amikor így. Jaj. Ezt nem löki hátra, vagy ne? Már nekem a hátra kéne löknie. Nézzük ki, próbáljuk ki ezen láván. Ez miért láthatatlan? Jó. Ez miért hátralökés? Nem is lök hátra, de mindegy. Szóval, akkor mehetnek még a védelem, műcsali és hátralökés. Hát, jó van. Hátralökés és erő. Megint mehetne a kardra, nem? Hát az már túl sok, jó, akkor ez nem mehet, akkor ez a szigonyra mehet? Nem gondolom. Mert ez micsoda? Védelem és döfés. Ez is mehetne a kardra, nem? Ezt nem tudom. Csicskítót nem tudom sajnos. De akkor védelem és döfés. Várj, akkor rárakom inkább izére a gatyára.
Jó, ezt rárakom, jó, az adom. Jó, akkor mehet még ez is. Na szóval. Mi van rajta? Védelem 1. Jó, akkor ezt még szeretném valamivel beenchant. De ez már 4-es, mert ezen mi van? Sűrűség és törhetetlenség. Várj, az a belvértemre kell, hé. Törhetetlenség a belvértemre kell. Hol van? Vízaffinitás. Az erre kell, nem? Nem. Jó, akkor biztos, hogy nem is ez kell. Hatékonyság az a csákádra kell. Erő. Törhetetlenség. De ez 4 szint, oké. Jó, akkor... De nekem most 0 szinten van. De ezt hátradok is. Jó, 1, meg van az első szint. Hát akkor bocikat adok. Bocsi. Jaj, megint egy ilyen izé. Hú, ezt úgy utálom. Malacka. Bocsika. Kell a húsod. Meg hát a... hova megy az XP, Istenem? Hol van a másik tehér? Jó, oké. Jöhet még egy ilyen kis malacka. Gyere vissza. Jó. Csirkék. Ott is csirke. Csirke az 2 XP-t ad. Meg van a 3 és 4 kell. Nem már. Jó, ide szerintem nem megyek le. Mert nekem most malacokat, meg csirkéket, meg mit tudom én, miket kell lölnöm. Hogyá? Bocsá! Egyébként szerintem ez ilyen 10-ig fog menni ez a sorozat, utána már be lesz fejezve. Sajnos be lesz fejezve. De 10-ig még megy, szóval mindenképp iratkozz fel és dobj egy lájkot, ha szereted a tartalmaimat. Meg egyébként természetesen jön majd még Minecraft videó, csak nem biztos, hogy ebből a sorozatból. Na de, kell még egy pár állat. Csirke nekünk tökéletes lenne. Hol van? Jó, egy malac is megteszi. 2 malac főleg. Nem. Jó, és akkor még ezt megöljük. Remélhetőleg csak ennyi kell már. Nem, még kell valami. Nem tudok futni, már nincs kajám. Legyen van meg a 3. Kell még valami. És látszik, kell még valami. Na akkor ő. Bocibú. Bocibú. Nem, akkor az is kell. Akkor ő is kell. De meg nem ad. Hol vannak? Hol vannak? Hol vannak? Na, csirke, csirke, arany csirke. Let's go. Megvan!
megvan a 4! Oké, akkor le is craftoljuk azt. Aztán szerintem vége a videónak. Léci, csak melyik volt az? Ez. Yeah! Tűzállóság, törhetetlenség, tüskés. Tehát most várjátok, ezt még gyors kipróbálom, egyébként meg van nálam kaja. Tehát ha most megüt valaki, akkor az neki fáj. Nem? De tüskés. Belvértem van. Akkor meg kéne várni az estét. Na jó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!